Volt egyszer egy szegény ember, annyi gyermeke volt, mint a rosta lyuka, még egyel több. Nem volt semmije, csak egy kis háza, de abból is ki kellett költözzön, mert egy gazda úgy felkamatoztatta 2 véka kukoricáért, hogy ki kellett menjen belőle. Elment bújdosni. Találkozott az erdőben egy öreg emberrel. Kérdezi a szegény embertől, hogy hová megyen. Ő biza elpanaszolja, hogy járt a gazdával. Ne búsulj, te szegény ember, adok neked egy hegedűt. Mikor azt húzod, a gazda muszáj, hogy táncoljon. Elvette a szegény ember a hegedűt, de azt mondja az öregnek, hogy ő olyan éhes, hogy haza se tud menni ebből a hegedűvel. Akkor az öreg ember adott neki egy asztalt. Mikor mit parancsolsz, az lesz rajta. Az ember ráütött az asztalra, és parancsolta: poliszkát és fuszulykát. Mikor már jól lakott, indult is hazafelé. Otthon a gazda már kihajtotta a házból a feleségét, és 14 gyermekét. Na te gazda, táncolj! És húzta a hegedűt a szegény ember. Táncolt a gazda, táncolt, ki volt már fáradva. Amíg a szegény ember bírta, húzta, mind táncolt a gazda. Amíg a szegény ember nyugodott, elfutott a hivatalhoz, hogy van egy ember, amelyik el nem hagyja, hogy hegedüljön. A szegény ember utána ment a hivatalba is, és húzta a hegedűt. Táncolj, gazda! A gazda a hivatalban is rákezdte a táncot, és kiabált: megmondtam, hogy ne hagyják! Megmondtam, hogy ne hagyják! A hivatalnokok már megunták, hogy a szegény ember furt hegedűl, ráparancsoltak, hogy takarodjék el onnan. Táncoljatok, tük is! Parancsolta a szegény ember. Neki az egész hivatal. Lerakták a tentát, pennát, táncoltak, hogy verték le a helyet. Meghallották a csendőrök, hogy mi van a hivatalban. Takarodj el innen, te szegény ember! De a szegény ember: táncoljatok, tök is! Már táncoltak a csendőrök is. Hírt adtak az asszonyok más faluba a csendőrségnek. Jöttek más faluból a csendőrök, hogy hajtsák el a szegény embert. Táncoljatok, tük is! Már teli volt az egész piac néppel, mind táncoltak. Kiszállott egy ezred. A szegény ember azt mondta: táncoljon ki, mifélét tud, a maga tanulmánya szerint. Hírt adtak a királynak is, hogy mi van az országban. Táncoljon a király is! Parancsolta a szegény ember. Táncolt a király is. A királyasszony hírt adott egy másik királynak, jött Seregestől. Tele volt még a határ is.
Felszólította a másik király a szegény embert, hogy kössenek békességet. A két király a koronáját a lábához tette, az országát mind a kettő nekiadta. Megvolt a békesség, félbe maradt a tánc. De már olyan éhesek voltak, hogy azt mondták a szegény embernek, most már lássa el őket. A szegény ember elővette az asztalt, ráütött, és azt mondta, puliszkát és fuszulykát. Neki fogtak az evésnek. A kicsi asztal gyúrta a sok fuszulykát, puliszkát. Akik elől voltak, jól jártak. De akik hátul voltak, nem érték el a fazekat. A hátulsók belélökték a királyokat a fuszulykát. Nem tudtak kiabálni, mind a kettő belé fulladt. De nem törődtek vele, mind közelebb húzódtak a fazékhoz, hogy jól lakjanak. Ettek, ittak, ami volt. Mindenkinek kedve volt.